Na, nagyon gyorsan vázolom a helyzetet, mert sietek. Pörögnek az események, beindultak a dolgok. Halad az E36 Coupé projekt továbbra is. Az előző jelenet óta, amit ti láthatatok ebben a videóban, eltelt kb. 2 hét, vagy talán 3 is, tehát elég sok. Nagy időket fed le egy videó most, mert egy kicsit lassan haladt eddig a sztori. Viszont most bepörög a történet. Halad a kocsi, esztétikailag is történtek változások, mint látjátok a háttérbe. Haladunk itt a nagyon jó vibe felé, amit szeretnénk tanúsítani ezzel a kocsival, de ezeken a hülyeségeken kívül is történnek változások az autóval, vagyis épülő folyamatok, amiknek hála hamarosan az utakon lesz a gépjármű, úgyhogy megmutatom, mik történtek eddig a kocsival. És nekem van itt egy csavarszettem, ami ez alatt a kocsi alatt volt, és ez nem volt rossz az a csavarszett, viszont én hülye barom állat, lehomokszórattam őket, mert rozsdás volt, nyilván visszarozsdált egy picikét, nem az a lényeg, hanem az, hogy ezeket lehomokszórás után le kell kezelni, le kell galvanizáltatni, és én ezt itthon meg tudnám csinálni egy ilyen házi galván szerszámmal, vagyis galvanizálóval, de nem szeretnék vele szenvedni, úgyhogy ismételten Srót Lóránt segít rajtunk, és ezeket a csavarszetteket, vagy ezt a csavarszettet, ami nekem van, becseréli nekem egy olyanra, ami felújított, tehát amit lehet nála vásárolni, mert lehomokszórattam őket, és az úgy nem került be a kocsi alá, mivel hogy megyek vele igazából szerintem egy napot, és már szét lesznek rohadva a csavarok, amik nem túl szerencsések, úgyhogy most ide rohanok megint Lórihoz, és hozom el az új csavarszetteket. Ez idő alatt kész lesznek a szilentek, és lehet összerakni a kocsi hátulját végre. Csak mondottam, ezt gyorsan elmondom nektek, viszont most megyek is, mert várnak, és halad a történet továbbra is. Stau van, bazd meg, stau, már megint stau. Baglódnál mindig stau. Szóval itt van a lényeg, ezt most kiborítom. Ez itt az E36 Coupé projekthez az új csavarszett. Megint itt tartunk, hogy nem bírom visszarakni a régi csavarokat, szóval minden csavarja le van kezelve, le van homokszórva, fel van újítva. Nagyon-nagyon szép csavarok lesznek benne megint, amik nem fognak rozsdásodni nagyon-nagyon sokáig. Benne van minden szerelvény, itt vannak a féltenger csavarok. Úgyhogy nagyon-nagyon szépen köszönöm innen is még egyszer Srót garázsnak, Srót Lóránnak ezt a csavarszettet. Nagyon örülök neki, hogy ő létezik és hogy ilyeneket gyárt, és nem kell nekünk szenvedni vele, hogy galván, műhely, faszom tudja, homokszórás, hanem odamész, egyszerűen kifizeted és elhozod az új csavarszettet, neked semmivel nem kerül, és van egy új csavarszett, nem kell neked drótkorongozni, felújítgatni, és higgyétek el, hogy amint itt otthon beleölnétek egy ilyen csavarszettbe, azt igazából bőven visszahozza az, hogy ezt odamész és megveszed, tehát bőven megéri az a pénz, amit ezért kér, időarányosan, mint hogy te szenvednél vele, és ugye az közel se lesz olyan, amit te csinálsz otthon, mint ez, ami rendesen szakértelemmel, szakszerűen vannak felújítva a csavarok, és ez fixen nem fog rozsdásodni, ki van válogatva, tehát csak olyan csavart fogsz megkapni ebben a szettben, ami fixen szerkezetileg rendben van. Ugye itt borzasztó nagy retek volt, meg mindenhol, a lámpák körül láttam, hogy jön ki a kosz, itt düllett ki, és ezt szépen elkezdtem, mondom, kiszedem a lámpákat és megtakarítjuk, hát nem lett 100%-os, de sokkal tisztább, mint volt, illetőleg azért lett ki a lámpa, mert ez ezen talán jobban látszik, mivel van rajta egy ilyen utólagos fóliaszerű, ami rá van málva nagyon durván, szerintem vagy 20 éve rajta van, és
sehogy nem jött le, se szikével, se sehogy, úgyhogy ezt föl kell csiszolni, ezt a részt, és az egészet újra kell lakkozni. Többi részét meg kimoszkoljuk, ezt meg újra lakkozzuk, úgy miután fölcsiszoltuk, mert undorító, hogy így néz ki, ilyen matt. Látjátok, hogy matt, nagyon csúnya, úgyhogy ezért lett kivéve, és föl lett fedezve az autón kivételkor, ugye akkor leszettem a kédert, leszettem minden a műanyagot, és igen, szemfülesebbek az előbb észrevehették. Ugye volt itt egy horpadás, amivel sem itt volt egy horpadás, vagyis hogy még mindig van. Ezzel semmi gond nincsen, ezt megcsináljuk, de ott fölötte Lukas. E36 for Life volt már tákimákizva, tehát itt látszik, hogy ez volt már megerősítve, ami azért jó, mert legalább nem szakadt ki a zárrésze, de igen, tákimáki. Ja, és ez már le van róla 55-özve, ez sokkal rozsdásabban nézett ki, majd a vágóba képet róla. Nem tudom mennyire látszik, de ez el van törve. Nem elrohadt, eltört az anyag. Szóval ezeket kell javítani, ez nem olyan lényeg, ez itt fontosabb, úgyhogy ez lesz kijavítva, illetve itt ezt a horpadást kell megcsinálni, mert nagyon csúnya az egész, amúgy tök szép, meglepő módon, viszont itt van egy ilyen horpadás, meg be is van törve az anyag, meg ilyenek. Szóval ez lesz kijavítva, erre van egy tök jó módszer, ugye ezt megpróbálom nagyjából, megfúrom, kihúzogatom, kiegyengetem, hogy nagyjából jó legyen, meghegeztem a repedést, itt kipótolom az anyagot, és akkor kérdezhetnétek, hogy a tökönbe lesz az elgittelve, hogy meglegyen ez a forma, mert ez domború, homorú, ez így jön, ez kanyarodik így is, ez elég bonyolult ez a része, és erre egész egyszerűen, ez még egy félkész szerszám, de kitből gyártottam hozzá szerszámot. Itt látjátok, ez az ív, ami nekünk kell, és ez szépen ide passzol rá. Tényleg teljes mértékben rápasszol, látjátok? Teljesen rápasszol, tökéletesen. Ez úgy fog történni, hogyha ez nagyjából ki van egyengetve és meg van csinálva, akkor ezt lehúzom gittel, és ezzel a szerszámmal így el fogom húzni, és akkor tökéletesen meg lesz az élünk. Ez egy gitből készült cucc, egyébként semmi bonyolult, ilyet, hogyha ilyen helyen csináljátok, akkor nyugodtan csinálhattok, illetve ilyen éleknél is. A másiknál elkurtam, most már ugye megvan ez a technológia, hogy ezt így lehet csinálni, és ott is ilyen éleknél is meg lehet ezt oldani. Egész egyszerűen annyi az egész sztori, egyébként ezt nem vettem fel, hogy csináltam, hogy itt szépen letézázzátok mondjuk innentől idáig, egy réteg tézával így lehúzogatjátok, és egyszerűen jó sok gitet raktok a spaktira. Várjál, hol van? Itt van. Kevertek gitet jó sokat, és egész egyszerűen így ráhúzzátok, így fölhúzzátok, hogy mindenhol menjen, és akkor fog születni egy ilyen. Ez is látjátok, ez még félkész szerszám, mivel nincsenek leszedve az ilyen részei, meg ezeknek le kell kockázni, hogy jó legyen, és akkor ez is látjátok, így lett fölhúzva szépen. Ennyi az egész, és akkor van egy tökéletesen passzoló szerszámotok, ami megadja az élt, az ívet és minden szírszart, úgyhogy ezzel tökéletesen le kell egyenesíteni majd a szélét, és akkor így szépen el tudom húzni majd itt a gittet rajta, és hibátlanul fog kinézni, és sokkal szebb, mintha csak úgy próbálkoznék, és eltel vele 3 óra. Úgyhogy ez itt száradt tegnap óta, azt le kell még kockázni, addig ezt kilakatolom, illetve itt belül is, aztán utána akkor el lehet húzni gittel, lefújjuk, és kész a hátulja a kocsinak. Ott ki lett lakatolva, ki is lett fújva, mint látjátok, illetve lehet innen is látszik, nem tudom mennyire adja át, hát sötét van, hozok kamera lámpát. Szóval itt is látszik, már visszaraktam a műanyagot, de itt mögötte lett kilakatolva az egész, majd erről is vágok be képet. Ez szintén olyan lett, mint amit szoktam mondani, hogy nem OT autó, és nem látszó helyen, inkább vastagon és minden durván csinálok, hogy tartós legyen, mint hogy elvékonyítsam és elkozmetikázzam az anyagot, mert nem látszik, hogy ez tökéletesen ki lett javítva itt a műanyag mögött, nagyon sok része lukas volt, hát begyűlt itt a műanyag mögött a merretek, szépen a sár, itt megállt és kirohadt. És látjátok, hogy pont ott van a műanyag a tornyon, az is szépen pont ott van, úgyhogy el lett húzva tömítővel, le lett fújva alapozóval, aztán kapott egy ilyen nagyjából kocsi szint, és akkor ez itt teljesen rendben van. Szóval, hogyha E36-ot vásároltok, akkor a videóim alapján most már tudjátok, hogy mik azok a pontok, amiket meg kell nézni a karosszérián, viszont van itt még egy dolog, amit én még nem javítottam, és érdemes megnézni. Na ugye, itt van a lengőkar. Ez nem banánfasz, első lengőkar nagy szilentje, ugye mindenki ismeri, hogy milyen szar gyárilag, ezt szoktak eltoltra cserélni, teljesen mindegy. Itt a bekötési pontja, és nem tudom mennyire látjátok, hogy a bekötési pont mellett ott van egy kibaszott nagy luk, ki van rohadva körülötte, teljesen az alvázvédő összefogja, de nézzétek, figyeld. Na, ez fogja a kereket a helyén konkrétan. Tehát, hogyha ez kiszakad, akkor lényegében minden kiszakad, és igen, ez így néz ki, tehát
Lehet, hogy még tudnám cincálni. Egyébként ott luk van, körbe van rohadva ezen az oldalt. És a túloldalon szintén zenész. Túloldalon itt van egy baszott nagy lyuk, ami egyébként nem olyan masszív. Itt is málik az anyag konkrétan. Ez masszív, de málik. És itt van bekötve az első lengőkor nagy szilentje. Úgyhogy még ezt kell megcsinálni, mert ez is olyan, hogy nem szeretném, hogyha kiszakadna a kerék, és ez hajlamos rá. Főleg, hogy ide előre poliszilentet fog kapni valószínű, vagy lehet, hogy E35 M3 szilentet, mert sokkal olcsóbb, ugyanúgy teli szilent, tehát nem ilyen szar, mint ez, és ugyanúgy eltolt szilent. Meglátjuk még mit fog kapni. Itt van a felújított futóműkészlet, itt a bölcső, le lett homokszorva, le lett alapozva, le lett fújva lilára, és ki lesz nem sokára üregvédve, ez ilyen réseken. Szóval a bölcső az teljesen jó alapotú, eznek nagyon örülök, ez szépen ki lett fújva. Javaslom nektek is ezt az ötletet, ha már itt vagyok, megmutatom, akkor... Szóval ha fényeztek egy ilyet, ahol való szilent, vagy van egy olyan része, amit nem akartok megfújni, akkor bekenitek így, mint én, zsírral, és szépen így ki tudjátok szedni belőle, és le fog jönni, és ott nem lesz festék. Egyszerű piros zsírral bekentem, teljesen mindegy milyennel, és akkor tökéletes lesz. Még le kell azokról szedni. A futómű alkatrészek is elkezdtek készülni. Lefújtam a lengőkarokat, lefújtam a rugótányérokat, föl vannak újítva nagyjából a tanktartó kis hevederek. A banánlengőkarnak az a része, mint az előző részben mondtam, az is ott van felújítva, ezek minden lettek fújva lilára. Ki lett javítva ott hátul, amit láthatatok, talán láttátok, hogy rozsdás volt, ha nem, akkor majd utólag bevágom. Ki lett javítva, itt is be volt horpadva, nem lett tökéletes. Egyáltalán nem is az volt a cél, különben is ezt az ívet nagyon nehéz megcsinálni, viszont itt ez a szerszám, amit gyártottam Gitből, az nagyjából segített a dolgokon, megpróbáltam kikalapálni a lemezt, ez úgy lett megcsinálva, hogy nem cseréltünk anyagot, tehát ahhoz mérten szerintem egész jól lett. Nyilván ott látszik az alsó vonalban egy törés, de nekem ez így teljesen megfelel, sokkal jobb, mint volt, és nem rohadt tovább. Most itt dolgoztunk az autón a csomagtartó 2 hátsó oldalán, lényegében itt volt ugye sok-sok picike, meg nagyobb luk a szárnynak, ami föl volt rakva, ugye, viszont az nekünk nagyon-nagyon nem tetszett. Tomi barátom, aki olyan, mint ebben a sorozatban, mint Kalambó felesége egyébként, hogy soha nem látjátok, csak mesélek róla, amint meglátta a kocsit, tépte le a szárnyat, mert ez egy kupé, ennek gyönyörű az éle, a formája, nem illik rá a szárny, részben igaza van, mind a kettő jól néz ki, de itt tényleg egy fokkal jobb, úgyhogy levettük a szárnyat, és eltávolítottam a lukakat, behegeztettem őket igényesen hegesztővel, elhúztam gittel, és most az történik, hogy le fogom fillerezni ezt a részt, tehát alapozni. Részesei lehettek egy brutális ASMR résznek, amit én nagyon szoktam szeretni. Nem kell hozzá egyéb, mint egy csavarhúzó, meg egy korrodált... Azt meg elcsúsztam a csavaron. Beszartad. Nem kell hozzá egyéb, csak egy korrodált gépjármű, ami itt van, illetve egy csavarhúzó. És ezeket úgy kell mindig elkezdeni, hogy belebaszod a csavarhúzót. Figyelj, hogyha ilyen van a kocsidon és meg akarod javítani, és nem számít azt, hogy mondjuk itt mászini lesz egy picit utána, vagy bármi, ha meg akarod óvni azt, hogy ne rozsdásoljon tovább, nyugodtan ereszél bele egy csavarhúzót, és nem kell finomkodni, hanem bátran bele lehet kúrni. Nyilván nem itt basszuk össze, hanem a rozsda területén, mert itt úgyis javítani fogjuk. És egy lapos csavarhúzóval, amit tudsz, így rozsdát, azt is szépen föl kell szedni. Ameddig az anyag labilis, addig föl kell bontani így, amennyire lehet. Majd utána megdrótozzuk, és ilyen módszerekkel fogunk élni. Erről már volt egyébként még tök régen, még a legelején, mikor most elkezdtem újra ezt a YouTube Storyt videóm, hogy kell ezt a rozsdás dolgot eltávolítani. Na most megint megmutatnám egyébként, mert azóta rengeteg új néző lett, akik lehet ezt nem látták. Na hát, hogyha van egy ilyen rozsdafoltotok, amit szeretitek házilag konverzálni, akkor nyugodtan kezdjétek el, mert nem lehetetlen egyébként, és igazából rozsdás, tehát elrontani nagyon nem tudjátok. Szóval Venyesvárra jöttök, festékboltokba, háztartási boltokba, ilyen szerszámboltokba lehet kapni RAW 55-öt. Ez kell nektek, ez 1350 forint volt itt fönt Pesten egy ilyen viszonylag drága kisboltba, tehát tök olcsó dolog, RAW 55. Ehhez szükségetek lesz
csak az is pont itt benn van a kocsiban. Várjatok. Ehhez szükségetek lesz egy ecsetre, mondjuk ez jó retkes, már nem, egy ecsetre, meg valami tégelybe, mivel kijöntitek. Tehát mutatom, ez a RAW 55, hogy mire jó. Szóval ebbe lehet áztatni is csavarokat, mindenféle szírszát egyébként, hogy megoldja a rozsdát, viszont ezt úgy is lehet használni, hogy kijöntitek ilyen kis tégelybe. Egy szép kis kék folyadék egyébként, de nem tanácsos meginni. Így. Kukakat visszazárjuk. Lerakjátok, és annyi a történet, belemártjátok az ecsetet, hagyjátok lecsöpögni. Egyébként nem baj, hogyha a kezetekhez érez az folyadék, tehát nem kell félni, nem maró hatású, de le kell mosni, és szépen így a rozsdás felületet így jó vastagon, gazdagon be kell kenni vele, be kell nedvesíteni. Látjátok, csöpög oda le a fényezésre, semmi baj nem lesz, tehát nem kell félni ettől, és így be kell nedvesíteni a rozsdás felületet. Nem kell túl gondolni, így bekenitek, így kicsit a csöpöket leszedjük. Jó. Itt rá kell gyújtani egy cigire, ez nincs benne az utasításban, de rá kell gyújtani egy cigire, 5 perc után visszajössz, újra átkened, és utána hagyni kell egy órácskát legalább, vagy annyit, majd szépen meg fogom mutatni, látni fogjátok, de biztos láttátok, a régi nézők már tudják, ki fog fehéredni elkörül, ez szépen az egész, amit bekentem, tehát megoldotta a rozsdát, ki fog fehéredni. Azt a fehér kis lisztszerű valamit, azt le kell drótkorongozni róla, és akkor lehet lefújni a rozsdagát alapozóval, és csuk, kész, nem fog rohadni. Higgyétek el, ez a legjobb megoldás a világon, soha nem lesz vele probléma.